A nyugati fehér ember válságban van. A nagy eredmények már nem itt születnek. A válság létezésére mutat, hogy sokan keresik a kitörés irányait, csak hogy hasadt módon két egymástól szakadékkal elválasztott táborban. Hol is állunk jelenleg? A nyugati fehér ember gondolkodása jellegzetesen kettőssé vált. Ez azt jelenti, hogy csak vagy-vagy, győztes-vesztes, főnök-rabszolga kategóriákban képes minősíteni mindent. Ez a gondolkodás mára oda vezetett, hogy felállítottunk egy immár globális kettősséget, az elme folyton azt találja, amit keres, vagyis a vallás kontra ateizmus, a stabilitás kontra változás, a hagyomány kontra haladás, az értékmegőrzés kontra dekonstrukció kettősségeket. Sokféle minősítő névvel illetik a két oldalt, de szembeállításuk egyértelműnek látszik. Az a legviccesebb, hogy mind a kettő külön-külön is válságba jutott. A két oldal nagyon jól látja a másik oldal hibáit, de nem látja a sajátját. Végeredményben nem akarjuk észrevenni, hogy csak az önkényesen kettévágott világ szeretne újra egyesülni. Vágyaink és tévedéseink vezettek ebbe az állapotba. A közös vágyak és tévedések időbeli felsorakoztatását úgy nevezzük, hogy történelem. Jól követhetőek a mozzanatok, ahogy a jelen állapot felé lökik a vágyaiba kapaszkodó és tévejgő európai közösséget 2000 éve. Eddig látunk vissza az írásbeliség általánossá válása segítségével. Elég most csak a fő pontokat felvillantani, ha a részletekbe mennék bele, utálattal vetnék el a gondolataimat. A kereszténység, mondjuk ki bátran, Jézus maga, reményt és örömhírt hozott az ókor vérszagú atmoszférájába. Miért volt vérszagú? Ne a reneszánsz, a klasszicizmus és a jelenlegi neoklasszicizmus rajongó idealizált ókorát tessék tekintetbe venni, hanem a valódit. Az erőszak mindent visz jellegű, univerzálisan elfogadott szellemével kell összevetni a korai kereszténység szembefordulását, azok bátorságát, akik mártíromságukkal példázták, nem minden az erőszak. Van annál hatalmasabb ügye is az emberiségnek. A kereszténység eredeti formájában valóban átformáló megrázkódtatást hozott Európának. Csak hogy aztán az eredetileg tiszta ige kezdett szennyező anyagokat felvenni. Az első ilyen szennyezés volt a római államberendezkedés felvétele, mert nem a birodalom vette fel a kereszténységet, hanem fordítva történt, a kereszténység vette magára a birodalmat. Ne higgyék el ezt nekem, tessék utána nézni, például Richard Rohrnál. Ennek következtében lassú erjedés után meg is mutatkozott a kettősség, az össze nem illő elemek kettőssége, és következett a skizma, a nyugati és a keleti egyház szakadása. Valójában a nyugati egyház nyíltan felvállalta az úgynevezett gondolkodás fensőbbrendűségét az érzelmek és testbeniség felett, melyeket a keleti keresztény egyház a mai napig megőrzött. Ne nekem higgyenek, tessék utána nézni. Ennek a lépésnek ismét egy átmeneti, erjedő szakasz után egyenes következménye volt a későbbi reformáció, mely visszaállításként indult, de valójában tovább lépett az úgynevezett racionalitás felé. Az egyre szaporodó felekezetek és irányzatok erjedése vezetett végül az általános kétkedéshez, melyet az eufémisztikus racionalizmus vagy felvilágosodás szavakkal szoktunk címkézni, hogy palástoljuk a kétségbeesésünket és reményvesztettségünket. Az úgynevezett haladás gondolata végül megadta a kegyelemdöfést a kereszténység eredeti, kivezető útként funkcionáló formájának, és az embert a minden felett álló individuum meséjével végleg a kiúttalan magányba zárta. Tessék csak megnézni Freud munkáját a tudatalattival,
mely egyszerűen annak a valaminek a mítikus és igen halovány vízfénye, amit a nyugati fehér ember kidobott a kereszténységből, amit a kezdeti keresztények Szentléleknek neveztek. Freud írásáiban nincs semmi tudományos, egyszerűen egy új mitológia felállításának elkeseredett kísérlete. Ha nem hiszik, keressenek nála például tudományos definíciót arra, hogy mi fánterem a tudatalatti, hogy mi alatt van, és hol húzódik a választóvonal az alatt és a felett között, hogyan kerül valami alulra, és mitől marad felül. Mára a történeti folyamatsorban a liberalizmussal, illetve a neoliberalizmussal, mely már nem is liberalizmus, elérkeztünk a mai végletesen hasadt helyzethez. Amikor el akarnánk dönteni, vagy gondolkodásunk szerint, a győztes-vesztes keresésének alapján, hogy a kettő közül melyiknek van igaza. A vallásnak vagy a tudománynak, mert ugye el kell választani és szembe kell állítani őket. Ez a képzelt választási kényszer a csapda végső állapota, amikor olyan szorosra húztuk a hurkot a nyakunk köré, hogy már nem tudunk levegőt venni, már csak az őrület marad látszólagos kiútként, például az atomháború őrülete, a környezetpusztító környezetvédelem őrülete, a bűnös keresés által bűntelenné váló ember őrülete. Van-e kiút ebből a csapdából? Hát persze, hogy van. A kivezetés lényege, hogy meglátjuk a csapdát, és nem megyünk bele. A csapda az agyunkban van. Vagyis, hogy ne tévesszük össze a különbségkeresést, a másság keresésének igényét a döntés kényszerrel. Vagyis, hogy a másságok közül melyik a jobb. A különbségek rendszerezése, a disztingváltság üdvös és hasznos. Viszont nincs olyan kényszer, hogy a különbözőségek a másságok között érték sorrendet kellene felállítani, és főleg, hogy életre halálra meg kellene vívnunk fölöttük. Nincs például kényszer, hogy a fejünk vagy a lábunk között kelljen választanunk, hogy a testünk vagy a szellemünk között kelljen döntenünk. Is, a fejünk is kell, meg a lábunk is, hogy a vallás vagy a tudomány között kelljen döntenünk, hogy élet és halál felett kelljen döntenünk. Mind a kettő van, függetlenül attól, hogy tetszik-e vagy nem. Valójában sokszor nem is kellene döntenünk. A csapda ott van, hogy azt hisszük kell. Mint a szupermarketben, jól járok-e, ha ezt veszem, mert olyan olcsó, vagy inkább a drágábbat vegyem, mert biztos jobb. De arra nem gondolok, hogy valójában egyikre sincs szükségem. Lány legyek, vagy fiú? De hát ez már eldőlt. Ki kellene lépni a hamis választási kényszerből, a csapdából, és inkább megélni a minden egybe tartozik élményét. A világ minősítgetése helyett csak megélni a létezés teljességét. Megélni a vagy kettészakadtság mindkét oldalát, nem külön-külön, úgy, hogy az életközépi fordulóig megéljük az egyik felét, majd az összeomlás után külön a másik felét, hanem tudván, hogy mind a két fél létezik és egybe tartozik.